Nem hallotta, Ladó, hogy szólítottam? Parancsoljon, tanár úr! Ha majd felébred, Ladó, talán fáradjon ki. Parancsára, tanár úr! Odaálljon. Nos? Tanár úr, kérem, én nem érzem jól magam. Elhiszem. Én sem érzem jól magam. Sőt, Árpád sem érzi jól magát. Bár akinek ilyen jó kedve van, amikor a társai elakadnak, az biztos a dolgában. Jöjjön csak, kicsillik Árpád. Wallenberg, ne nézze az óráját. Elfelejtettem bejelenteni, hogy a következő óra is matematika lesz. Sajnálom, Ladó, szerettem volna 4-est adni. Tanár úr, kérem. Nos? Én szeretnék újra felelni. Most? Javítani szeretnék. Mindig 4-esen volt. Az volt. És? És? És szeretnék bocsánatot kérni, amiért nem figyeltem. Elbambultam, és ezért nem tudtam folytatni. Én megbocsátok, Ladó, ha ez magát megnyugtatja. Tessék megpróbálni még egyszer. Olyan biztos a dolgában? Biztos vagyok. Nem tudom. Sok felelő van még. Akkora 4-esed lesz, mint egy ház. Ha 3-asom lesz, apám nem enged el sehova. Istvánhoz kellene küldeni. Már tavaly is hívta. Csak ott az a nagy mocsár, folyó. István nem lehet folyton a gyerek sarkában. 14 éves lesz. Tud magára vigyázni. De majd meglátjuk a bizonyítványt. De azt mondhatom, hogy ha egyetlen 3-asa lesz, akkor nem megy sehova. Dehogy nem megy. Elmegy az a gyerek a Balatonra. Matulához. Na csemetéim, most lapultok. Mert azt hiszitek, hogy éjjel a tanáriba belopozott egy jó tündér, és kijavította kellemetlen jegyeket. Sajnálom, de ennek semmi nyomát nem találtam, és a jó tündérek tudják, hogy ez amúgy is csak egy okirat hamisítás lenne, úgyhogy... Balog? Bence? Nyugodt lehetsz. Horváth? Megőrülök. 3-ast kapok. Ilonai? És Ladó? Menjetek, gyerekek! Örüljetek a nyárnak és a fiatalságotoknak!
Na, húzd már. Engem is az a kutya kengyel érdekel. Hát ti, mit csináltok? Mi most kuberálunk? Gyere, Éva! Ha a fiúk megengedik, ezt mi is megnézzük. Na, gyerünk, tutajos, jobb ezen túl lenni. Ne kapkodj, Ladó! Az ilyen guberálást ki kell élvezni. Lassan. Magyar? Jeles. Földrajz? Jeles. Ez engem is meglep. Matematikai jeles. Tanár úr! Gratulálok, Ladó. Hát ez a kutya kengyel. Én is gratulálok, fiúk. Be sem mutattalak benneteket a hölgynek. Ladó Gyula Lajos, tutajos és Pondorai Béla, bütyök. A hölgy pedig Barkóczi Éva, a megyasszonyom. Hello. Jó napot. Szia. Csókolom. Akkor menjünk, szívem. Nektek meg jó nyaralást. Igen! Nem megmondtam? Ha valaki a kengyelre rosszat mond, összetöröm a csontját. Egyébként... Milyen szép volt a hölgy. Ja. Aztán megérkezett Istvánba. Na, most már hozhatod. Vigyázz rá, irodai vonalzó van benn. Micsoda? Horgászbot, te. Apád megtudta volna, hogy horgászbot, lefújta volna a nyaralásunk. Az enyém. Ki másé? Gyere már. Köszönöm. Egy szót se többet, megérdemled. Azért kapkodjuk a lábunkat, mert vonatindulás előtt még bekapunk egy rendes, nagy adag fagyit. Leúztunk abban a vidéki kisvárosba behajtani pár gurigát. Mert elkezd emberkedni a tag. Na. Mondom, vagy kipattintod hát a nagy zöldet, vagy biztos... Hé, barátom, ez az én asztalom. Mi van? Na és? Ez az én asztalom. Oké, oké, nyugi, nyugi. Túlakadtam a mobilt. Milyen? Várjál csak, fiacskám. Megiszom egy pofasört. Attól elmúrik a mérge. Fiacskám, az úr mindig így horkol? Nem mindig. Néha jobban. Az én uram is horkol, de ilyet még nem hallottam. Néha abba hagyja. Isten! Jóska, szabba mennek a lovak! Beijedez! Már leadagottam a csomagokat. Nem vagy álmos? Dehogy. Ebben nem is csalódsz. Nem beszél így hát, nem is hazudik.
Mégis többet mond, mint ember valaha mondott. Az ott sziget? Az a Tüskevár? Vár. Vár volt állítólag? Idáig ért a Balaton. Ez volt a búvóhelye a szegény embereknek. Meg a végvári vitézeknek, mikor jött az ellenség. Csodálatos. Néhányszor jártam ott, de majdnem ott hagytam a nadrágom. Szeretnék kicsit körülnézni. A Tüskevári erdőben? Ott is. A nádban? Ott is. Meg horgászt? Igen. Meg vadászt? Hát... Na ide figyelj, fiam. Azért hoztalak el, hogy erősödj. Korlátokat nem szabok, ha bevered a fejed, a te dolgod. Annyira vállalkoz, amennyit bírsz. Nekem hiába nyívákolsz, hogy elvágtad a kezedet, vagy elrontottad a gyomrodat. Ez mind a magánügyed. Így tanulsz meg a magad lábán járni. Nem lesz baj, István bácsi. Le kezedre. Na de úgy legyen. Adj Isten, Nemcsi, meghoztam ezt a városi csibészt! Hadd nézzetek! De megnőttél! Csókolom, Nemcsi néni! Matulával ebéd előtt nem akarsz beszélni? Dehogy nem! Ott van hátul a kedve. Na! Matula bácsi, hát itt van. Mondom, megnézem, igaz-e a hír, hogy úgy nő, mint a nád? Aztán hogy van? Jól, Matula bácsi. Különösen, hogy magát látom. Sok nézivaló nincs rajtam. Akkor megmutatnám a bicskát, meg a horgászbotot, amit kaptam. Nagyobb is lehetne. Ám bár a vasát Lacinak nézem. Majd leviszem a műhelybe megköszörülni. Nem elég éles? Ez? A meleg vizet se vinni el. És ha elvágom a kezem? Vigyázzon, akinek esze van. Vagy kés, vagy nem kés. Jó bot. Akár a 20 kilósat is kiveheti vele. Ezzel? Ezzel. Módjával persze, de az még odébb van. Csizmát hozott? Csizmát? Ilyenkor? Meleg van a csizmához, szandált hoztam. Gumi csizmát gondoltam. Víz is van, szúnyog is, csalán is, na meg a pióca. Majd vigyázok, Matula bácsi. Hát jó. Akkor hajnalba folytatjuk. Köszönöm, Nancsi néni. Milyen jót még életemben nem ettem. Jó. Feküdj le kicsit, fiam. Majd én helyrehozlak, ne félj. Előtte azért rágyújtok István bá szivarjából. Hogy mutatkozzam be? Egy szivar vagyok Havannából. Végre egy merész úriember, aki rám mer gyújtani. Tüdőzz le rendesen. Jól esne hozzám egy korty bor. Ez az. Úgy. De nagy szakértők vagyunk, jó barát.
Kóstolgatol? Na, még egy sluke. Amatőr. Mit szeretnél uzsonnára? Semmit, Nancy néni. Sokat tettem ebédre. Fiatal gyomor mindent kibír. Legalább egy kis aludtejet egyél. Nesze, láss hozzá. A tiszta orvosság ez. Na nézd. Igaza volt, Nancy néni. Már is jobban érzem magam. Na látod. Ez még mind a sok tanulástól, meg a gyenge városi kosztól van. Meg a szivartól és a bortól. Jön. Egy kocsi. Száz közül is megismerem a miénket. Majd megtanulod te is. Minden kocsinak más a hangja, más az örgése. Akár az embernek. A csibék, Nancy. Vagy magát tegyem meg ezzel a keszeggel együtt. Ne bolondozzon már! Csülökre, tutajos. A holnapra kell az erő. Matulának nagy árása van. Nyeles, hús, fiam, kézzel. Hajnal van. Indulni kell. Matula bácsi az? Én hát. Mást vár talán? Nem, de nagyon korán van. 2 óra, míg odaérünk. Horgászásra ez a legjobb idő. Meleg lesz máma. De majd délre behúzódunk a gunyhóba. Van. Ha mondom. Nagy gunyhó? Amikor kell. Majd meglátja. A medlevél még jobban vág, mint a beretva, és nehezen gyógyul. Hogy a fene? Majd lemossuk, ha vízhez érünk. Jobb, ha mezitláb megyek. Jó, azt is meg lehet szokni. Matula bácsi, álljunk meg! Valami belement a talpamba. Addig én... Rágyújtok. Le kell ülni, így nem tudom. Hát üljön le. Hol a pokolban van az a nyomorult tüske? Csak megszúrta valami. Menjünk. Mégiscsak kellene az a gumi csizma. Nagy okos. Mehetünk. Ez meg mire jó? Majd megtudja. Örül, mert engem lát. Morog, mert magát nem ismeri. Ha leülünk, lassan tartsa elé a szalonnás kezét. Ez az én kutyám, Csikasz. Csikasz, vendég. Majd összebarátkoznak. Később.
Mehetünk az ebédért. Hozzá a botot. Húszóra szerelje fel a horgot. Aztán, ha nem megy, megpróbálunk fenekezni. Hát ez nem megy. Hagyja ide a zsinort. Jól figyelje, mert többször nem mutatom meg. Kukac van? Ebben a dobozban. Tűzön fel rá egyet. Először Matula bácsi próbálja meg. Jó, nem bánom. Talán ott a nád mellett. Kárász, de jó íze van. Fogja a kiemelő hálót és lassan tolja a rája. Ha zsinórral emelem meg, kiszakadhat. Úgy. Bele a tartóba. Látszerű. Na. Most csinálja maga. Ott is jó helyen van. Nem béres ostor ez, fiam. Nyugodtan, finoman. Az ebéd már megvan. Hát én itt hagyom magát, mert dolgom van. Játszadozzon, tanulgasson, de ne kapkodjon. Jó óra múlva itt vagyok. Le kéne barnulni. Túl fehér vagyok. Keresek valami naposabb helyet. Na barátom, ez már hal. Mekkora horgász lettem pillanatok alatt? Bárcsak Bütyök látta volna. Megvan ez 2 kiló, hanem 3. Rendesen szákkal emeltem ki őket. Okosan. De most már vegye fel az ingét, mert úgy leég, hogy még az eget is nagy bőgőnek nézi. Ha ugyan már nem késett.
Tud tüzet rakni? Nem, Matula bácsi. Jó, akkor nézze meg, hogyan kell a halat megtisztítani. Most már hozhatja a fát. A fejsze ott van a szellemfán. Mit mondott az öreg? Szellemfán? Milyen fán? Szellemfán. A gúnyhóban, azon a vékony gerendán. Ja, és honnét hozzak fát, Matula bácsi? Ahonnét akar. Van itt elég. Még. Eszik már? Nem, de legalább megtanulja, hogy ilyenkor nem bokrok közé megy az ember fáját. Szúnyog nem volt? Millió. Mit csinálnak ezek ilyenkor a bokrok között? Alusznak. Hát ezek nem aludtak. Ha felverte őket. Mirgesek voltak, mi? Nem is csodálom. Ha én felébredek, én is mindig éhes vagyok. A gunyó mögött van nád, a bolhozon gyújtósnak. De ne törje rövidre! Megnézte, hogyan csináltam? Csak erős paprikát tettem bele, keveset. Én úgy szeretem, ha csíp, Matula bácsi. Jó. Aztán megegye. Ízlik? Csoda jó, Matula bácsi. Egyen abból a hegyesből is. Nem, nem, elég erős így is. Gyengi a legény. Én úgy szeretem, hogyha még a fejem bubját így csípi. Először úgy gondoltam, hogy ma még elmegyünk valahova, de ma már nem megyünk sehova. A hűsítő olaj úgy kell a hátának, mint egy falat kenyér. Ráítom arra az útra, amerre jöttünk. Köszönöm. Szép nap volt, Matula bácsi. Nincs mit. Holnap nem megyek be, mert maga mással lesz elfoglalva. De holnap után hajnalban ott leszek. Mivel leszek én elfoglalva? Csókolom. Elég korán megjöttél, Gyuluskám. Szép volt. Fogtatok halat? Szép volt, és halat is fogtunk. Matula bácsi azt mondta, hogy itt van olyan olaj. Miféle olaj? Ami égésre jó. Na, vesd le a felsőt. Ja. Atya Isten! Hogy a nyavaja ráznak a nadrágjából azt a vintekergőt, hát nem tudod szólni. Nem volt ott, és én meg levettem a pólót. Hát neked is több eszed lehetett volna. Hozom, valódi liliumolaj. Thank you.
Jó estét, István bácsi. Nekem jó, ha neked jó. Haragszik István bácsi. Én, fiam, miért? Van egy közmondás. Minden szamár a maga bőrét viszi a vásárra. Azon kívül a saját bőröddel azt csinálsz, amit akarsz. Mi lesz holnap? Matula bácsi azt mondta, nem jön be, mert én mással leszek persze, elfoglalva. Persze, hogy el lesz elfoglalva. Ősz, mint egy faszent. Vigyázol a bőrödre, ordítasz, mikor Náncsi néni újra beken, és megjegyzed magadnak, ha berekben nem vigyázol magadra, hát nem vigyáz rá senki. Gyula, Gyula, neked hozták ezt a gumicsizmát. Ha nem jó, kicserélik. Bátyát küldte. Jó, köszönöm. Ne nekem köszönt, fiam, István bátyát küldte. De hogy Matula keze van a dologban, arra megesküszöm az. Jó a csizma, ugye? Nagyon, Matula bácsi. Köszönöm, hogy szólt. Nem azért mondtam, de ide ez való. Menjünk. Fene ezt a zsákot. Szeretnék már megválni tőle. Eresszél a kutyát, hadd ugrálj ki magát. Szia, csikasz. Első az ágy. Először a gúnyót tesszük rendbe. Gyere. Na, menjünk. Elbírja? Hogyne. Csak lassan le ne dűljön. Fúj, Matula bácsi, egy nagy kígyó! Meg ne fogja fenn el kígyóját, büdös lesz a keze. A gúnyóban is mindig van egy kettő. Na, emelje! A gúnyóban? Egy, kettő! Lassan. Csuka. De milyen szép csuka. Bárcsak Matula bácsi látta volna. Ilyen hülye is csak én lehetek. Kotorászok a szájában. Mi ez? Tortádó vagy egy eltévedt tenger alatt járó? Elvitte? El. 100 méter zsinórral, úszóval, horoggal, mindenestül. Nem lehetett megállítani. Elhiszem. A parton kellett volna utána menni és kifárasztani. Ám bár kivenni akkor se tudta volna. Nem baj. Nem baj? Nem hát. 100 méter zsinórt nem lehet csak úgy lenyelni. Aztán meg a harcsa sem ment ki a világból. Mert ez csak harcsa lehetett. A csukát meg így kell megfogni. Hátja? Látom. A szájában meg ne nyúljon máskor. Véletlenül volt. Hát véletlenül se. Én most elmegyek a csónakért. Aztán kiáltó csak jöjjön. Az én csukám hány kilós lehet? Semennyi. De 80 deka megvan. Az nem lehet. Matula bácsi, biztos, hogy téved. Van az 2 kiló is. Gyula! A nyelet is hozza!
Mi ez, Matula bácsi? Csákja. Ezzel gerebjézzünk a fenéken, amit csak a zsinórban meg nem akar. 100 méter zsinó csak elég hozzá, hogy valahol megtaláljuk. Várjon! Nem lát a szemivel? Meg ne húzza! Majd lassan elindulok visszafelé. És megkeresjük a végét. Csak nyugodtan, mert megugrik. Adja ide! Jobban! Evezzel, Gyula! Mindegy, hogy hogyan. Táncolsz te még babóért. Egyszer lássam meg a fejét. Evezzel, fiam, ahogy tud mindegy. Gyula, ez a miénk. Látta legutóbb, hogy raktam tüzet? Láttam, Matula bácsi. Jó. Akkor menjen, szedjen fát ott a balta, és rakja meg a tüzet. Addig fogok pár keszeget, mert ami van, az nem elég. A harcsa meg túl sok volna nekünk. Hozza ki a serpenyőt, ma sütjük alatt. Ezért írdalom be, látja, hogyan? Látom. Ízlik? Ilyen jót még nem ettem. Ahogy neki mentünk, még a harcsából se sok maradt volna. De ebből a halból lehet annyit, amennyi csak belefér. Ettől még senki sem lett rosszul. Na. Most pedig világra szóló alvás következik. Talán el sem alszom. Olyan korán van még. Nézi a katonát? Nagyon ügyes madár. Katona? Káró katona. De kormoránnak is mondják. Úszik, mint a hal, bukik, mint a vidra, és jól is repül. Otthonról meg csókoltatják. Nem akarták elhinni, hogy maga fogta meg a halat. Hát nem is én fogtam. Maga fogta meg, ez az igazság. De én emeltem ki, ez meg a másik igazság.
De ezt már nem kérdezték. Nem akar megfürdeni? Nem hoztam fürdőnadrágot. Kár. Ám bár én nem arra gondoltam, hogy a fürdőnadrágot kéne megfürözteni. Majd talán a békák előtt szemérmeskedik? Dehogy. Csak nem akarok megfázni. Volt itt egy tudományos kutató. Az ilyenkor a csónakról fejelt a vízbe. Aztán azt mondta, hogy úgy érzi magát, hogy föl tudná dönteni a világot. Hát nem törné össze a mázsát, annyi bizonyos. Fürdő után nagy étvágya van az embernek. Mire megfordul, én készen leszek a reggelivel. Az egész osztály röhögne. Anyám összecsapná a kezét. Pirima marohamot kapna. Apám meg az asztalra ütne, ha elmondanám, hogy hajnalban leszaladtam a folyóra. Pár percet úszkáltam, utána meg házat tudtam volna feldönteni. Megint az öregnek lett igaza. Nagyon jó a víz. Na, milyen volt? Mit teszünk, Matula bácsi? Kocsonyát. Amit a borrásba hajtunk, megkocsonyásodik reggelre. És pirított kenyérrel. Van mi? Ugye milyen finom? Nancsi néni pirimamával együtt elbújhat. Ha, szó köztünk maradjon. Igen. Egy levelet is hoztam. Hol van Matula bácsi? Gyere, levél! Itt is van. Na, sürgős? Mit jön? Az a Béla. Szóval úgy hívják, hogy Bütyök Béla. Nem, Pondorai Béla. Csak mi így hívjuk. Mindenkinek van az osztályban egy ilyen neve. A magáé mi? Tutajos. Tutajos. Hát annak elég hitvágy. De majd teszünk róla, hogy összeszedje magát. Na, menjünk. Megnézem, hogyan indul. A deszka szélére üljön. Nem ringd is, mi lesz, hallja? Mindjárt, Matula bácsi, csak én kettővel szoktam. Kettővel, hiszen egyel sem bír. Ezt nem értem. Azt látom, na adj egy a lapátot. Ide nézzem. Először lapjával. Aztán fordítsa én ide az evezőt. A lapjával húz. Az élivel meg kormányoz. Értem már, adja ide, Matula bácsi. Egész jó. De meg kell tanulnia rendesen evezni. Mert ez csak kanalazás. Talán. Tányérjuk nincs. Mi csináljanak? Réti héja. Ezt jól nézze meg.
Esik még. De már nem sokáig. Elaludtam. Én is. Hanem az éjjel el kell majd a takadó. Megkülsül az éjszak ettől a víztől, párától. Ilyenkor jár legjobban a hal. De amink ő a vizet is szereti. A szivárvány az eső végét jelzi. Megrakhatja a tüzet. Nem fogunk halat? Nem bánom. Nézze meg, milyen a víz, ha nem sajnálja a bőrét. Ez bizony vizes lesz. Francba! Na, milyen volt? Moslék. Miért nem mondtam Attula bácsi, hogy... Miért mondtam volna? Azt esetleg elfelejti, de ezt nem felejti el. Na, rakjon gyorsan tüzet, és üljön mellé. Hanem azt meg kell hagyni, Gyula, hogy tüzet rakni már tud. Mert tüzet rakni nem mindenki tud. A tüzet meg kell építeni, mint a házat. Van már ebédre való? Semmi. Állandó kapás és semmi. Jó, akkor hozom a rácsát. Azt a mindenit! Dobálja őket a kosárba. Én? Hát kéménkű. Én a nyelet fogom. Foly a mirák. Attula bácsi, ez nagyon jó. Ugye mondtam, hogy ízlenni fog. Majd megetetjük azt a Bélát is. Bütyköt. Tudom. De nekem nem az. Meg kellene lőni. Na, szaliha. Öreg szarka, ismeri a puskát. Nem lehet az Gergő bácsi. Nem? Na, ide figyeljem.
Ezt nem hittem volna. Lőtt már ilyen nagy puskával? Ilyennel még nem, de Flaubert-tel már sokat. Az nem puska. Ez az igazi. Szép puska. Jó puska. Egyszer ősszel 8 libát lőttem vele egyetlen patronnal. Röptiben? A fenét. Vizem. Na, menjünk. A közepébe célozzom. Jó szorítsa a vállához. Ez az. Ne az orrával célozzon. Amúgy rendesen tartotta. Nézzem, Attula bácsi! Mondom, hogy jól tartotta. Ne menjünk le a hídig. Megismerni arra is a világot. Töltse meg a puskát. Ott a száraz ágon varjak ülnek, úgy látom, még fiatalok. Ezek még nem tanulták ki a csíziót. Mint a tök. Hiszen maga tud lőni. Éppen azt akartam mondani, hogy kettő olyan közelül egymáshoz, aztán már potyogtak is. Véletlenül volt. Ha nincsenek lik iránt, hiába a véletlen. Na menjen, szedje össze őket. Nagy takarítást csinálunk, mert a vendég az vendég. Először az ágyakat csináljuk meg. Ezeket hagyjuk itt megszáradni, majd én berakodom. Maga meg addig fogjon valami halat ebédre. Aztán megnézzük a tüskevárat. Korán lefekszünk. Mert hajnali 4-kor a hídnál van a kocsi. Sietek. Hová? Horgászni. Már megkapkod. Azt mondja meg nekem, hogy hogyan siet horgászni. Ha kap a hal, kap. Ha nincs étvágya, nem kap. Úgy értem, hogy igyekszem gyorsan megtenni. Azt meg úgy is tudom, minek arról beszélni. A puskát vigye magával. Nem lehet az olyan sűrű. Majd meglátja. A szúnyogolajat elhozta? El. Mindig a nyomomba. És ne álljon meg sehol, mert lemarad a csizma. Mögém. Egészen mögém. Igaza volt Matula bácsi. Ennyi szúnyog. Szúnyogvárnak is nevezhették volna.
Nézze meg ezt a fát. Ha ez beszélni tudna, több lehet 300 évesnél. Igazuk volt a régi öregeknek, akik szentként tisztelték az ilyen fát. A fal. Ha egyedül jön, vagy vendéggel, csak itt jöhet be ezen az úton, mert máshogy leszedi a tüske a nadrágot. Na, menjünk. Látta, hogy megtüzdeltem szalonnával? Ha a com puha, akkor már a melle is puha. Matula bácsi. Kár a szóért. Tudom, mit akar mondani. Köszönöm. Mit? Mindent köszönök. Gyula. Indulni kell. Gyula. Lehetetlen. Pedig lehetséges. Nézze csak a göncölt. A puskát vihetem? Viheti. Meg is töltheti. De mielőtt a kocsira szállna, vegye ki a patront. Amúgy is kivettem volna. Nem kell sietnie. Van elég ideje. Félsz, tutajos? Ugyan már, mitől félnék? Egy kis húhogástól nem kell berezelni. Nem félek. Nem félek. Nem félek. Ja, tutajos! Bütyök, te vagy az! A nagybátyám pénzt küldött. Lehetetlen. Hoztál valami normális ruhát is. Ebben nem jöhetsz a berekbe. Na gyere! Menjünk! Hogy nézel ki, tutajos? Hogy? Mint egy betörő. A kezed, az arcod.
majd nézd meg magad egy hét múlva. Olyan kemény fogása van a kezednek. Betörte az evező. És az arcod? Rosszul tartottam a puskát. És a térded? Sás, meg mindenféle tüske. Ez a te puskád? Nem, csak én használom, amúgy ma Tula bácsi. Képzeld, tegnap lőttem vele egy nyári utat. Aha. Az ott az alahídja. Adj Isten! Bütyök! Csak a fejed a régi. Csak nem ebben a Váci utcai pompában akarsz kimenni a berekbe? Minden rendben, tutajos. Uh-huh. István bácsi, köszönöm a mama nevében is. Mi a fészkes fenét? Hát mamának a gyógykezelésnek a pénz. Náncsi leves az asztalon, ti meg össze-vissza locsogtok. Várjulhoz! Képzelem, Gyuszikám, miket ehetsz te odakint. Hát ilyeneket bizony nem. Na szedjél. Tudajos, nem is gondoltam, hogy ilyen huncut vagy. Ez az igazság. Persze, mert levest egyszer settél. Mellé beszélsz, de nem baj. Ügyesen szóltál. Na jöhet már az a víznacsib, ami tegnap hullott el a baromfi vészben. Nem illik elvenni a vendég étvágyát. Ne hallgass rá, fiam. Azt hiszi, ha a vendég kevesebbet eszik, több marad neki. Miért nem így van? Na, megvan már a retúr, Bittyö. Ízletes. Kengye jövőre nem jön vissza. Ez nem igaz. Kitől hallottad? Kengyeltől? Mondjad már, úgy kell belőled mindent kihúzni. Képzeld, Kengyel egyetemi adjunktus lett. Megyek az utcán, s egyszer csak ott vannak. Szervusz, Bütyök. Jó napot. Emlékszel még erről az ügyre? Csókolom. A tanár úr mennyasszonya. Hello. Sajnos már nem. Bár a feleségem. Ősztől az egyetemen fogok tanítani, de jó kezekben hagylak benneteket az iskolában. És tetszik ismerni az illetőt? Hát, nagyjából. És nem mondta meg, ki lesz az új tanár? Nem. Tajos. Én még nem igen horgáztam Orsóval. Tudod, nem akarok szégyenkezni. Mi az, hogy nem igen horgáztál? Az életedben nem horgáztál, nem igaz? De igaz. Igaz. Akkor jól figyelj, mert Matula bácsi is minden csak egyszer mutat meg. Na, gyerünk! Jaj, ne arra! Ne húzd, ne húzd! Ne hadonász szabadoddal, mint egy ostorral! Hagyd a bocsánat kérést! Tudod, az úgy volt, hogy... Ne magyarázkodj, Bütyök! Megfogtál, tanultál belőle! Kész, ezzel vége! Ez nem Ladó. Legalábbis nem az a Ladó, akit eddig ismertem. Vici a horgodat valami. Röviden vágd be, aztán fékezd. Engedd, majd kifárad. Itt a hal.
Gyula! Gyönyörű volt! Mutasd! Ne! Engem így harapott meg egy. Majd én kiveszem. Így. Figyeld! Tutajos. Mester vagy. Két héttel ezelőtt még annyit sem tudtam, mint te. Most már a libát is elhiszem, meg a 35 kilós harcsát is. Azt hitted, hazudok? Há, dehogy nem. Csak... mindegy. Amit mondtam, az a valóság. Most már látom. Minek is színezted volna ki, ami így is szép. Bütyök, gyere fürdeni! Bütyök! Hideg van még. Azért kell fürdeni, gyere már! Micsoda vadember lett ebből a ladóból. Tutajos! Ne kicsit csónakázni! Tudsz evezni? Persze. A városligeti tavon mindig én neveztem. Az más. Miért lenne más? Csónak! Csónak! Jó. Jaj, tutajos! Ajj, meghúzom! Fenne van ezzel a csónakkal. Cseréljünk helyet, ezt még meg kell tanulni. Menj már! Csodálatos! Ezt elmondom a fiúknak, hogy igazi tutajos vagy. Valami kis fekete madarak jönnek. Szárcsák. Egyet elvitt közülük a barna kánya. Nem vagyok véregző, de azt a kányát igazán meglőhetnéd. Már egyszer rá is lőttem. Csak túl messzi vagy. Hazudtál, tutajos. Ez nem így történt. Úgy értem, hogy már éppen megtöltöttem a puskát, amikor kapásom volt. És így éppen lekéstem. Evez!
elkapta őket. Na ez jó lesz. Édesapám, csillagos virágom. Gyere, betakarlak. Fölhúzzuk úgyni. Aludjál. A vendéggyereknek nincs semmi baja, de az öcséd elkapta. Ez bizony tüdőgyulladás. Ne is mond, megüt a buta. Megüt, persze, hogy megüt. Pár év múlva. Hagyjuk aludni őket. Lehetne egy kicsit erősebb a gyerek, de Bicsköt ne fektessétek, az égvilágon nincs semmi baja. Azon a napon, amikor a gyerek felül, egy malacot kapsz, Jóska. Süsd meg, mit csináljak vele? Azaz, hogy ne te süsd meg. Adod a Nancsinak. Meghívtok és megesszük a gyerekekkel. Szevasz, tutajos. Te már nem is törődsz velem? Hogyan törődtem volna, amikor beszélni sem tudtál? De a doktor meg is tiltotta. Ezt már Katicának is elmeséltem. Kinek? A mennyasszonyomnak. Ezt meg hogy érted? Sehogy. Én magam sem hittem volna. Szóval tessék. Itt van. Azonnal kiábrándulna. Ha szeret, imád. Ezt nem értem. Én sem. Mehetsz. Matulával már mindent megbeszéltem. Szeded a vitaminokat, és szeptemberben földhöz vágod a legerősebb gyereket az osztályban. Nem lehet, mert Bütyök a legerősebb. Uh-huh. Ez van. Süllő kukacra jött, van egy másfél kilós. Alig ha van annyi. Majd meglátod. Szép kis ülő. Megüti a kilót, annyi bizonyos. Ennek van a legjobb húsa. Mit akarnak holnap csinálni? Gondoltam, megmutatnám Bütyöknek a tüskevárat. Kár, hogy nincs ásó meccsákán. Kiásnánk a régi falat, hát ha találnánk valamit. Megmutatjam a Tula bácsi, hol kell ásni? Meg. De utána nekem el kell mennem. Jó lenne egy zacskó aranyat találni. Hát... valami régi pénz talán előkerül. Ez acskó, meg arany. Aligha. Na, adja ide a lapátot, Bütyök. Ne ragudjon, de Gyula mindig így mondja, aztán rájárt a szám.
Nekem is volt csúf nevem. Úgy hívtak, hogy Pipi Gaba. Mert pösze voltam. Aztán a kicsi kapát Pipi Gabának mondtam. Hát maga is szólíthat így, hogyha akar. Nézd ezt a fát, Bütyök! Na, itt volt a fal. Béla, adj ide a csákányt. Ez kő? Megvan! Ez az. Most már látják, ugye? Aztán, hogyha aranyat találnak, itt a hátizsák. Nem lehetetlen az, Gergő bácsi. Vasó sem volt azoknak a szegényeknek. Nemhogy aranyuk. Fogja. Ásonnak itt a fal mellett. Minden jót! Ott megint fal van. Majd meglátjuk, ha letisztítottuk. Tégla. Tégla, de élére állítva. Hallod? Aha. Ez valami bolthajtás lehet. Talán pince van alatta. Ne ugrálj rajta, előbb letisztítjuk. Tuti, Jóskám. Ezen nyugodtan ugrálhatsz. Az öregek tudtak építkezni. Olyan, mint a vas. Ide nézz. Lajos! Ne mozogj! Micsupi? Ne mozogj, mert rácakad a többi. Nincs semmi bajod. Az egyik ujjam talán kitörött, vagy mi? Ugye mondtam, hogy ne ugrálj. Elmentél? Hogy mentem volna el? Mozdulni sem merek. Nem szakadhatsz rám, mert a bolthajtás többi része úgy látom erős. Megkeresem Gergő bácsit. De addig mit csinálok itt? Például megvársz. Gergő bácsi! Béla hol van? Beszakadt a gödörbe. Beszélt vele? Egy ujját kitörte, de kijönni nem tud. Ott a fejszé és a kötél csapja a hóna alá. Na jöjjön. Nem lesz semmi baj. Bütyök, itt vagyunk. Hol van Gergő bá? Létrát csinál neked. Kösse a kötelet a hóna alá. Ha megcsúszna, vissza ne essen. Hozom a létrát. Lehetsz, ha akarsz. Nem akar. Mutass a kezét, Béla. Kificem adott a gyűrűs ujja. Csukja be a szemét, és húzza meg ezt, de gyorsan. Helyre húztam. Most már csak borogatni kell.
aztán... Kéne Katicával egy közös fotó. Csak esküvi után. De Katica a rokonom. Tényleg? Tutajoskám, a villamosjegyem eltűnt. Ott maradt a börtönben. Kipihenni magát? Rettenetes. Aztán utána csónakázunk. Én evezek. Az volt utajos. Hogy vagy? Tök itt húsdaláról ledaráltak, aztán kidobtak a szemétdobba. Rettenetesen. Jobb, ha megundorodik a pálinkától, mint ha megszereti. Aztán meg az ujját is helyre kellett húzni. Na, lehet, hogy egy kicsit többet adtam a kelleténél, de hát most már minden rendben van. Máma csak kever észre. Maga meg addig fogjon néhány halat. Én bemegyek a faluba. Célozni? Mi van, Gyula? Réti héja. A zsákmány még a malkában van. Ez a szárcsákér volt. Orvosság. Eddig, mintha csupa seb lett volna a gyomrom, most meg meleg hájjal kenegetnek. Kicsit kaphatok még? Van elég. Nem árt meg. Lőni tudsz, de ebben ne szólj bele. De ezelőtt fél órával betegféreg voltam. Most meg megfogom a nyakad és véged. Olyan erő van bennem. A paprika. Szerényebben bütyök. Fiatalság, bolondság. De szép bolondság. Igen, majdnem elfelejtettem. Egy levelet is hoztam. Írta. István. Hangosan szeretem a stílusát. Úgy látszik, a Berekben nincs naptár. Mert úgy viselkedtek, mintha ott akarnátok megöregedni. De Pesten van naptár. És az iskola is megkezdődik 10 nap múlva. Búcsúzzatok hát el nevelő apátoktól. Egy kis időt még itt tölthettek, hogy Náncsi néni kivakarjon benneteket, és felvarja a gombokat a nadrágotokra. Szerető bátyátok, István. Tartsd meg emlékbe, te szereted a stílusát. Úgy gondoltam, hogy a horognyereket majd rendbe teszem, és vigyázok rájuk jövő nyárig. Jövő nyárig? Még már összetanultunk, de jött az idő. Köszönünk mindent, Matula bácsi.
Én is köszönök mindent. Jó volt ez a nyár. Tartsanak meg szép emlékezetükben. De most már búcsúzás volt, többi szó se essék. Viszontlátásra, Gergő bácsi! Vége a nyárnak! Csaj. Mint reggel a berekben. Gergő bácsi most szalonnázik. Csikasz megnézi. Lati híresek. Hallom, lőttetek egy grifmadarat. És láttatok 300 nádat. 4 bika. Akkor ide néz. Pá. Velem bika. Lányok. Szervusztok! Kengyelné Éva vagyok, és én leszek az új osztályfőnökötök. Valamit azonban szeretnék leszögezni, ugyanis szeretném, ha tudnátok, hogy amíg itt benn vagyok a teremben, csak én beszélhetek. Világos? Wallenberg! Parancs! Ha jól tudom, magának pontos az órája. Másodpercre. Jó, akkor megkérem, hogy minden tanóra előtt tegye ide a katedrára a karóráját. Az enyém sajnos nem megbízható. Ez rosszul kezdődik. Pondorai és Ladói benn maradnak, a többieknek köszönöm. Fiúk, komolyan mondom, én alig ismerek rátok. Ordít rólatok, hogy jól telt a nyár. Nagyon szép volt Éva néni. Tudta, Jós? Tavaly téged még elfújt a szél, most meg olyan vagy akár a kartenge. Szép lehetett. Szombaton, úgy 5 óra tájban gyertek el hozzánk, jó? Az uram is látni szeretne benneteket. Ott leszünk. Szevasztok. Csókolom, viszontlátásra. Tutajos, neked kell elmesélned. El lehet ezt mesélni? Ezt látni kell. Aki ez bemegy, aki nem.
magas golyó a váltóra dobva, egy fecske farok nem csinál nyarat. Nali benny a bőrbe, vág magad hanyat. A tampa benzin, a kézben viszki, kapol egy kortyot, hogy ne legyen hiszti. Húzd meg bátran, van benned vákum, a mindenhatóság a barátunk. Én vezetek, tedd az égbe a kezedet a parton. Mindig öt alap tartom a gázom, a lábon, az át csinálom. Lesz kapásom a plázson. Cadillac, Coupe de Ville, cirkálunk benne én és Ricky Zihi. Cadillac, Escalade, az élet szép, ha van elég lény. Cadillac, Coupe de Ville, lazítunk benne én és Ricky Zihi. Cadillac, Escalade, az élet szép, ha megvan a léd. Horizonton más toppos maca, felrántjuk őket, itt nincs laca-faca. Nekem barátom van. Na gyere, rád fér egy olajcsere. Én vezetek, tedd az égbe a kezedet a parton. Mindig öt alatt tartom a gázon, a lábon lazán csinálom. Lesz kapásom a plázson. Cadillac, Coupe de Ville, cirkálunk benne én és Ricky Zihi. Cadillac, Escalade, az élet szép, ha van elég lény. Cadillac, Coupe de Ville, lazítunk benne én és Ricky Zihi. Cadillac, Escalade, az élet szép, ha megvan a léd. Ez nem Chevy, ez nem Ford, ez pont olyan, mint a nagyon-nagyoknak volt. Ez nem Chevy, ez nem Ford, ez pont olyan, mint a nagyon-nagyoknak volt. Cadillac, Coupe de Ville, cirkálunk benne én és Ricky Zihi. Cadillac, Escalade, az élet szép, ha van elég lény. Cadillac, Coupe de Ville, lazítunk benne én és Ricky Zihi. Cadillac, Escalade, az élet szép, ha megvan a lény. Cadillac, Coupe de Ville, cirkálunk.